Küldöm szívbéli üdvözletemet a Krímbe, a kedves népcsoporthoz, a tatárokhoz. Úgy gondolom, hogy az én ismerettségem a tatárokkal sokkal jobban elmélyült, ez alatt az idő alatt még én Vekér Sitki Csobanzárdéval találkoztam, az ő költészetével, mert általa megismertem azt a tatár sorsot, ami nagyon hasonlít a magyar sorsokhoz. Nagyon sok szenvedésen, nagyon sok harcon, nagyon sok bánaton, keserűségen ment át ez a nép, ugyanúgy, mint a magyarok. Ez volt az első olyan indíték, amikor is felfedeztem az évfolyam társamnak, aki török szakos volt, a tatárok, törökök iránt érzett szimpátiáját, és sokat mesélt róla, hogy mi minden van, és mi minden látható, milyen kultúra övezte a tatár népet. Második ok pedig az volt, hogy mikor a nyersfordításban megkaptam Nyíri Máriától, a tatárszakostól ezt a kötetet, amit ő fordított le török nyelvről magyarra. Ez a nyersfordítás, amiből ezt a kis brossúrát, ezt a 28 verset én magyarra ültettem. Ezek a versek mind arról szólnak, hogy Csobanzárde 3 évet töltött pont a forradalmi időszak alatt Magyarországon, a Pázmány Péter Egyetemen, és a nagyszerű tudásával és a nagyszerű akarásával belemélyedt a magyar nép sorsába. Hihetetlen, hogy ezek a versek szinte mind idézik azt, amit ő átélt a saját országában. Annyira paralel, annyira egyforma életsorsok vannak, amit ő versben mutatott be az itt tartózkodása alatt, ami 3 év volt tulajdonképpen. Hozzáteszem azt, hogy ahhoz, hogy én ezt a kultúrát, ezt a verset, kb. 100 verset írt Magyarországon, amiből 76 nekem nyersfordításban van, ezt a verset mikor áttanulmányoztam, fájdalmat éreztem. Annál is inkább, mert ugyanaz a népszeretet, ugyanaz a hazaszeretet, tradíciós szeretet, ami nála megvan, ami Petőfi Sándorunknál úgy szintén látható, és hallható, és olvasható, és szinte testvérek, mintha testvérek lennének. Ezért mondom én, hogy a magyar és a tatár testvérek, és én most ebben a pillanatban úgy köszöntöm Önöket a Csobánzárde 130 éves évfordulója alkalmával, mint a magyar testvérük. Nem akarom hosszúra fogni a szavamat, de meg kell még említenem a Krím-félszigeten a konzulátuson dolgozó Nádja Glatki nevét, aki nagymértékben hozzájárult ahhoz, hogy az önök kultúráját, az önök szép országát jobban megismerjem. Szeretném azt a verset felolvasni önöknek, ami egyébként minden verséből átüt, a rettenetes honvágy, a rettenetes hazaszeretet és hazavágyás és a magány. A nagy emberek magánya sír ki minden verséből, és a tudós, mert tudom, hogy nem csak költő volt, hanem más tudományban is elmélyült, a tudós vette a fáradtságot és a hazánknak a jellegzetes dolgait, a Dunát, a Tokajt, a tokai borokat, a huszárokat, a szép lányokat, a tájat, a pipacsos mezőt, sőt a városainkat is, azokat a városokat is megismerte, amely már nem tartozik Magyarországhoz, ezért mi a Csonka Magyarországról beszélhetünk csak most. Önök országa is olyan, hogy sokszor hontalanok voltak, sokszor hazátlanok voltak, hát adja Isten, hogy szebb jövőt, mint amit kívánt Csobánzárde elnöknek, tiszta szívből a népének, hogy azt megérjék minél előbb.
Bár most a mai világ nem azt mutatja, de bízunk Istenbe, hogy ez fog sikerülni. Engedjék meg, hogy felolvassam a Vén Duna című versét. Nagyon nehezen olvasok verset, de azért megpróbálom. Ellenségeimmel te csak ne vigadj, mint Dzsingisz, én is tatár vagyok, a te tatár fiad, de Vén Dunám, a titkomat ki ne add. Távoli teleholdat nézem én, Kipcsakból, Krímből, int felém, te sem sírj ma éjszaka, te Vén Duna, öreg Duna. Hajókat látok az esti szürkületben, kacskaringózva, utat keresve, elérnek-e vajon a Krímbe, a Dunán? Válaszolj nékem, jó öreg Dunám. Te menj csak inkább a Krímbe helyettem el, nem tudok megbirkózni az életemmel. Ne kérdezz tőlem, hogy vagyok. Öreg Dunám, én kiszáradok, én meghalok. Én rám neked ne legyen gondod, csak népednek adj reményt. Oltalmaz otthon minden szegényt. Ne kérdezz tőlem többé soha. Semmit, te kedves, jó folyó, te vén öreg Duna. Búcsúzom, és mindenkinek szebb jövőt, jó életet kívánok szeretettel, és bármikor, ha gondolok önökre, gondoljanak önök is az én hazámra, a mi életünkre, és bármikor szívesen látok vendég.